Hello mindenkinek, Laci vagyok, és elérkeztünk egy szép nagy bejelentéshez. Apa leszek. Nem leszek apa. Anya leszek. Nem, hát az meg még úgyse. Nézzük mi van még. Apa leszek, anya leszek. Most így hirtelen nem jut eszembe más. Úgyhogy elmondom az igazit. Ha eszembe jut, akkor majd szólok. Na, ugye meséltem, hogy van ez a tanfolyam, ez a mi vezető? Targonca vezető és raktáros tanfolyam. És ma volt ugye, hogy fölhívnak vagy nem hívnak, hogy kellek-e vagy nem kellek. És igen, és sikerült megcsinálnom az írásbeli tesztet. Azt mondták, hogy elég jó lett, mivel 40-en vagyunk, és 40 emberből, mármint igen, 40-ből a 10. lettem az írásbelin. Ugye ebben nem csak az számít, hogy mit írtam le a papírra, hanem az, hogy milyen dolgok igazak rám, szóval, hogy tartósan munkanélküli, pályakezdő, 20 éves, szóval ilyenek, mindent összesítettek, és én a 10. vagyok. Úgyhogy úgyhogy tuti benne vagyok. Már mint holnap kell menni ilyen elbeszélgetésre. Szóbeli vizsga lesz, úgyhogy és nagyon megy az izgalom meg a tanakodás, hogy na vajon mit fognak ott kérdezni. Nem tudom. Sose vagyok jó ilyen elbeszélgetős izékbe, és mindig félek. Uramisten, azért kezdtem el így videózgatni, mert egy kis rutint szerezzek, hogyha lesz ilyen alkalom. De még nem szereztem szerintem annyi rutint, úgyhogy majd hát megkérem őket, hogy egy 2 hónap múlva légy szíves, hogyha lehetne, akkor hívjál már vissza engem, köszönöm szépen. De igen, na szóval mert mondtam, hogy várom is, meg nem is. Úgyhogy most nem tudom, hogy jaj. Az mindenképpen jó, hogy sikerült ez az írásbeli is, úgyhogy büszke is vagyok magamra. Plusz még ilyen videó nem volt, hogy csak így beszélek és nem mutogatok semmit, mármint úgy igen. Na, szóval játék meg hasonlók nélkül, szóval szerintem csak egy kép lesz bevágva, aztán majd úgy fogjátok ezt az egészet látni, úgyhogy nem lesz nagyon izgalmas se a kép, se a mondani való, úgyhogy szerintem többen ma idáig se jutottatok el. Na mindegy. Mármint, hogy megnézzétek. De azért nem baj. Kivágjuk, nem számít. Na. Egyéb nagy bejelentés. Nem. Most nem jutott eszembe. Na, kitaláltam valamit. Megházasodok. Na ez még úgyse volt most. Na mindegy. Én búcsúzom. Majd szurkoljatok azért. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok!